Na most van egy ilyenünk. Nem tudom, hogy a csatornám volt-e róla szó korábban. Azt tudom, hogy dolgoztam rajta, és maga a laptop meg is volt hirdetve egy darabig, hogy továbbadom, ugyanis szintén működik, tehát megcsináltam, nincsen vele semmilyen probléma. Annyira régen volt már, hogy nem emlékszem, és gyanítom egyébként, hogy videóba nem került be, vagy talán BIOS-os volt. Lényeg a lényeg. Jött egy olyan feladatunk, hogy őt előkészítjük az egyik kedves nézőnek, aki már amúgy a csatorna nagyon eleje óta velünk van, és mindig aktívan szokott írni a videók alá. Ugyanis long story short, szüksége van egy laptopra, és ezt én fogom neki először is előkészíteni, aztán személyesen elvisszük neki. Amire szükség van, az egy lehetőleg megbízható, erős gép, ugyanis VM-eket kell majd rajta futtatni, virtuális gépek, akár szerver, ez attól függ, hogy éppen mire fog kelleni. Viszont ahhoz, hogy ez létrejöhessen, egy kicsikét szét kell szednünk, és cserélünk benne egy processzort. Ugyanis jelenleg egy i5-ös processzor van benne, ami alapvetően amúgy teljesen jól bírná ezt, hogy több VM-et futtassanak rajta Linux alatt, de én szeretném, hogy ennél egy kicsikét jobb legyen. És mit ad Isten, egy korábbi részből, ha valaki még emlékszik, volt egy Asusunk, aminek a képernyője gatya volt. Mert hogy maga a képernyő, tök mindegy. A gép működik, és mit ad Isten, van benne egy i7-es processzor, ami pont jó a másikba. Úgyhogy ebből ezt kiszedjük, és ide belerakjuk. Úgyhogy legelőször meg kéne néznünk, hogy volt-e annyi eszem, hogy lefrissítettem a BIOS-t ezen a laptopon. És elemet is kell benne cserélni, ahogy nézem. De ez se probléma, ugyanis van belőle bőven. Szerintem az akkumulátorja az lehet, hogy időközben egy kicsikét már meghót. De ezt majd orvosoljuk. Most a BIOS verziót megnéztem már a támogatási oldalon, és mindjárt kiderül, hogy valóban lefrissítettem-e. Szépen HV infóval szoktam megnézni. Ja, legegyszerűbb talán. Valószínűleg úgyis újra húzom a Windows-t, vagy letörlöm a felhasználót, amire most ezt felrakjuk, úgyhogy ideiglenes. Már mondjuk ugye vagyok, mert nem is Windows-ra lesz szükség. Na mindegy, tehát alapvetően ugye mondtam, hogy eladásra volt szánva a laptop, így már aktiváltam rajta a Windows, tehát minden szépen jogtiszta volt rajta, de erre nem lesz szükség. És nézzük, hogy hányas BIOS-on vagyunk. Ő a legújabb. Jó, tehát az F.74, ez a 2019-es, ez az utolsó BIOS rajta, úgyhogy elméletileg magával a kompatibilitással nem kéne, hogy gondban legyünk. Nézzük, tehát hogy most jelenleg ugye egy i5 3230M van benne, 8 GB RAM-mal. Na most ebből csinálunk 16-ot, ő pedig átkerül egy i7-re. És mivel tudjuk, hogy maga a gép amúgy tökéletesen jól működik, és most már a BIOS is le van frissítve, így ezt félre is tehetjük, és kinyerjük szépen a processzort a másik gépből. Azaz belőle. Elméletileg nem kéne, hogy túl nagy kihívás legyen.
Gyakorlatilag mindjárt kiderül. Ezt vissza se kötöttem. Lehet, hogy újra felhasználjuk, majd mindjárt megnézzük, hogy hány volt van még benne. De ahogy mondtam, belőle is van egy csomó még elrakva. Viszont így, hogy már tudom, hogy ez a board proci nélkül marad, és alapból is mindjárt mutatom, hogy amúgy mi van vele még. Az LVDS konnektor egy kicsit el van törve. Ami elméletileg nem probléma, gyakorlatilag hát ugye itt kell bekötni a képernyőt magát. Én már nem szórakoznék vele. Ez szerintem megmarad ilyen alkatrészesnek. Nézzük, mennyire teszteltem utoljára. Hát igen, ezt csak úgy összedobáltam, ugyanis folyamat össze, szét. Nem nagyon töltöttem sok időt a pasztázással, úgy voltam vele, hogy ideiglenesen kell csak. Na most igen, ez... Oké, hogy a pasztázás egy háborús bűn, de aki leragasztja ilyen garancia matricával magát a nyitó csavart, és hozzátenném, hogy ezt nem nagyon lehet leszedni, bekaphatja. Aztán jöhet egy kis izopropil alkohol. Még azért egy picit próbálkoztam vele, de ez gatya. Úgyhogy szedjük is ki. És itt van a veszélyes része, amire figyelni kell ugye a pinekre. Meg amint látom, most egy kicsit még itt is lepucoljuk az élét, mert ez nem tetszik. Nagyon kis finoman, óvatosan. És így már is jobb. Ha fókuszálna. Jó, na jó lesz. És őt most szépen óvatosan ide félre rakjuk. És jöhet a másik laptop.
És hála jó égnek, nem kell szétszednünk a teljes laptopot, ugyanis itt van a maga a hővezető, mint a heatsink, és ezt elég egyszerűen le tudjuk kapni. Az elemet kéne még előkerítenem, ami nem tudom, hogy hova van eldugva. Ugyanis azt is ki kéne cserélnünk. Most, ha jól emlékszem, neki itt kéne alul lennie, ugyanis az a kis csatlakozó, szerintem az elemé, és ő valószínűleg ez a csomagolt, forrasztott kiadás. Bingo! Megszabadulunk a DVD meghajtótól is. Most ott van bent az elem valahol. Nagyon szuper. Koncentráljunk inkább a procira. És előbb nézzük meg, hogy egyáltalán működik-e, mielőtt teljesen szétszedem az egész laptopot. Én is korábban szedtem már szét, de most nem áll szándékomban, ha nem muszáj. Nem bolygatnám meg itt a dolgokat. Ezt kéne valahogy úgy kiszednünk, hogy nehogy eltörjön a ventilátort. Oké. Szépen óvatosan, ugyanis ő itt szerintem nagyon könnyen eltörik. És mivel egy i7-est rakunk egy i5 helyére, ezért nagyon fontos, hogy jó legyen a hűtés. Légy, úgy. Oké. Na, ő már egy kicsikét jobban néz ki. Tűnik, hogy őt tényleg eladásra csináltam. És ez a pasztázás egy kicsit jobb. Itt fölül egy picit több van rajta, de alapvetően így kéne kinéznie egy normális pasztázásnak. Talán még egy kicsikét sok, de tökéletesen jó. Úgyhogy őt is szépen pucoljuk le. Mielőtt kivesszük. Ja, ezen már ártik volt. A másikon szerintem még az ősrégi pasztámat nyomogattam ki, amíg még volt belőle, ugyanis csak olyan tesztelésre kellett, és nem akartam pazarolni a normális pasztát. És arra, hogy kibekapcsolgassam, és nézem, hogy működik-e, arra tökéletesen elég volt. Na, és így jó is lesz. És itt nincsen idegesítő matrica. És akkor jön a helyére ő. Fontos, hogy ugye fókusz. Köszi. Fontos, hogy megkeressük a kis nyilat. És ugye ezt a lapon is jelzik, ott van lent a kis nyíl, és ugyanabban az orientációban kell berakni, hogy passzoljon a kettő. Szépen a helyére. És anélkül, hogy nyomkodnánk vagy valami, tehát így még oké, itt még nyomkodhatjuk, szépen a helyén legyen, ugyanis volt, hogy már félig raktam csak be a processzort, és kiemeltem utána a hűtővel együtt, viszont amint a helyén van, csak lezárjuk, és kész is vagyunk.
Tehát maga egy processzorcsere ennyi lenne. Persze miután már lefrissítetted a BIOS-t, és biztos vagy benne, hogy támogatja maga az alaplap, meg a chipset az adott processzort. Úgyhogy most szépen gyorsan összerakom, és megnézzük, hogy elindul a gép ezzel a procival. Aztán persze, mivel még gyanús, hogy szét kell szednem, egyőre még csak ártékot teszünk rá. Aztán majd utána szerintem kap Noctuát. Na most ideiglenesen ez tökéletes lesz. Kicsikét túlzásba is estem, de úgyis leszedjük róla. Notórius ez a cucc. Pont ide kiakad. És annyira szépen könnyen el lehet törni. Ajajaj. Nagyon-nagyon nem szeretném eltörni. Csak sikerült végül bejátszani, anélkül, hogy eltörném. Jó, teszteljük, aztán valószínűleg szedhetem szét újra. Ja, itt már a jót mutatja. Próbálom úgy mutatni, hogy látszódjon is. Tehát 3610 QE, ez egy 45 wattos TDP-vel rendelkező i7. Bőven elég lesz arra, hogy VM-eket futtassanak rajta, és a kedves néző remélhetőleg jól ki tudja majd használni. Nagyon fontos, ugye az előző processzor az egy 30 wattos proci, sokkal kisebb hűtés kell neki, ő viszont már dupla annyi mag, tehát egy 4 magos, 8 szálas processzor 45 watton, ezt eléggé meg lehet hajtani, úgyhogy ezt ki is kell hűteni keményen. Szerintem nem lesz probléma, ugyanis ez maga egy business laptop volt, tehát a ProBook azért egy elég erős széria. A hűtése is elég jó, tehát azért stressz tesztelem majd, mielőtt elvinném a nézőnek, de szerintem tökéletesen jó lesz, de majd erre is visszatérünk. Most viszont meg kéne néznünk, hogy hogyan kezeli a 16 GB-ot, és hát ki kéne cserélnünk a CMOS elemet, úgyhogy lássunk is neki. Most sikerült a kis szerviznyíláson keresztül kiszedni az elemet. Na, fókusz, kérlek. Ugye le van ragasztva, de nem pont be lehetett férni hozzá, úgyhogy szépen csipesszel felfeszítettem, anélkül, hogy bármit is, köszönöm, autofókusz, anélkül, hogy bármit is megrongáltunk volna. Most már csak szét kéne bontani, és hát, méltek van amúgy egy ilyen cserém, csak meg kéne néznünk, hogy az hány volton van. Mindjárt őt is megmérjük. Próbálom úgy mutatni, hogy látszódjon is. Tartsuk észben, hogy az autofókusz szar. Tartsuk észben, hogy ez egy 3 voltos elem, tehát hogy azért minimum kéne egy 2, pár volt, hogy működjünk. Most fú, de utálom az autofókuszt, vagy inkább ő utál engem. Na most ugye itt vannak a kis terminálok, ide nem férünk be maximum tűvel, úgyhogy itt fölül, ahol le vannak csapva, oda szépen berakjuk a próbokat, és megnézzük, hogy mit mutat. Na most, mivel ezt nem nagyon tudom kivitelezni, úgyhogy látszódjon is, itt próbálom azért mutatni. Higgyetek el, hogy jó helyen mérek. Na most millivoltokat mérünk éppen, ez 500 millivolt, ez nagyon kevés. Van egy másik hasonlóm, amit használtunk cserének,
nem is tudom melyik gépből jött ki, teljesen mindegy. Ha ő nem jó, akkor forrasztunk egy újat, igazából annyi, hogy ezt a hőre zsugorodó valamit szétbontjuk, és ráforrasztjuk az új kábeleket. Bocsánat, az új elemre ráforrasztjuk a kábeleket. Jézusom, már beszélni se tudok. Szóval nézzük meg, hogy ő benne mennyi erő van. Kicsit megvan. Úgyhogy jól van, hogy nehéz mérni. Na, ő viszont 2,8 volt, bőven elég lesz a laptopba. Ő tökéletesen jó. Nézzük meg, hogy amit az Asusból kiszedtünk, amúgy ő mennyi. Ő 3 volt, tehát ugye azért ezek, azért ők még használhatóak, ő már teljesen kuka. Másféle csatlakozó? Más a méret. Ó, jaj. Mindegy, megoldjuk. Tűnik, akkor a szerencsém nincsen, úgyhogy szépen szétbontjuk a másikat, és akkor legalább lehet látni, hogy miként van megoldva. Na most ugye 2 terminál van ráforrasztva, egy a pozitívra és egy a negatívra. Semmi extra, annyi, hogy van egy bevonat az elemen, de ezen kívül, ja. Van egy kicsikét könnyebb dolog lesz, és hát visszarakni is könnyebb lesz, ugyanis ezek forrasztva vannak. A másik az össze volt építve, úgyhogy őt leforrasztjuk, és őt megkrimpelem, és visszarakjuk rá. Na, közben ő is nagy nehezen lejött. Az alsó terminál nem éppen akarta megadni magát. Na, így már jó is lesz. Nem kell túl sokat, nem is túl keveset, úgy épp hogy így, talán kicsit sok is, de jó lesz. Talán csak vissza kell raknunk ide. De gyorsan mérjünk is rá. Na. Teljesen jó. Ez is megvolna.
Na, úgyhogy most már CMOS errorunk sincsen. Ez nagyon jó jel, azt jelenti, hogy az elem tényleg működik, és most, hogy beállítottuk az időt, így már nem is dob checksum errort. Úgyhogy meg hát be is kapcsolt a gép a 16 GB RAM-mal, úgyhogy nézzük, hogy mit lát. Végre a jó processzort látja, és hát ott a 16 GB RAM is. Úgyhogy elméletileg magával a nehéz részével jók is vagyunk, meg is vagyunk. Amit még meg kell csinálnom, az ugye lezsugorfóliázni az elemet, ugyanis nem nagyon tesz jót neki, hogyha enélkül ott bent tingli-tanglizik a házban. A másik pedig ugye, hogy stressztesztelni a laptopot, hogy mennyire bírja jól a hűtés. Az akkumulátor az egy elég jó kérdés, ugyanis nem találtam még cserét hozzá, valamit majd kitalálunk. Ha más nem, akkor tápról fog működni a laptop. A lényeg az, hogy használható tökéletesen. Megcsinálom az elemet, összedobjuk, aztán vagy nézzünk egy stressztesztet. Magukat a terminálokat természetesen kaptorragasztóval szépen inzoláltuk, nehogy véletlenül is bármilyen módon összeérjenek. Aztán rakunk rá kis zsugorfóliát. Ha rámenne, de ezt azt hiszem még egy kicsikét feszíteni kell. És így jó is lesz. Remélhetőleg minimális hő elég kéne, hogy legyen. Természetesen nem 400 fok. Toljára még PS kontrollert csináltam. Aztán mindjárt méretre vágjuk szépen. Tökéletes. Kicsit. És jó is. Szerintem egész jó lett. Kár, hogy ez a másik nem zsugorodott össze annyira, ugye azzal lett volna kicsikét szebben kinéző, de szerintem jó lett. Természetesen még mielőtt visszaraknám, raktam rá két oldali ragasztót, nagyjából ugyanaz, ami volt rajta. Ez a szivacsos valami. Hogy biztos, hogy ne lötyögjön, és hogyha le tudna szedni a... Most úgy kéne visszarakni, ragadjon oda valahova random. Úgyhogy lehet, hogy ez kamerán kívül, hogy én is lássam, hogy mit csinálok. Vagy... Úgy. És akkor a helyére nyomkodjuk. Hát benne is van, már csak leragasztom. Na, ám mint Katiban a gyerek. Ez onnan többet nem jön ki. Mármint magától.
Szépen rakjuk is össze. És mehet a stressztesztelés. Jó. És így minden a helyén van. Úgyhogy menjen egy kis stresszteszt. Na, igazából össze van rakva, és én mondtam, hogy stressztesztelni fogjuk. Most már a laptop maga 3 órája be van kapcsolva, a stresszteszt 22 perce fut, ugye 100-on húzza a procit és a cache-t, meg hát a memóriát is elméletileg stresszeli. A maximális hőmérséklet 86 fokon megállt, és ugye az átlagunk az ilyen 80 és 83 között mozog. Ha alá lenne támasztva a laptopnak, vagy lenne alatta valami szellőztetés még pluszba, akkor milyen 78 köré lemennénk. Szóval igazából azt kell mondjam, hogy nagyon jól sikerült, szerintem a laptop. Teljesítményben nagyjából vetekszik a mai laptopokkal is szerintem. Arra, hogy Linuxos VM-eket futtassunk rajta, azaz hát a néző futtasson rajta, tökéletes lesz, sőt, remélem nagyon jól fog működni. Minimális esztétikai hibái vannak a laptop oldalán és a hátsó sarkánál. Ezt leszámítva amúgy rettentesen jó állapotban van. Nagyon remélem, hogy jó hasznát fogja venni. Ami még várható ezzel kapcsolatban, az szeretném lefilmezni majd a folyamatát, valószínűleg egy következő ilyen külön kiadásban, vagy ilyen rövidebb részben, hogy magát a laptopot kézbesítem, ugyanis személyesen fogom elvinni majd, és ezt a folyamatot majd szeretném veletek is megosztani. Nem felejtettem el, hogy amit ígértem előző részben, jött nagyon sok, nagyon jó ötlet, hogy mi legyen a giveaway-ben, hát mi legyen majd az elajándékozásban, következőben. Itt 3 dologra ment a legtöbb szavazat, vagy konzolra, leginkább PS4 volt emlegetve, vagy egy nagyobb SSD-re, vagy pedig egy videokártyára. Úgyhogy megpróbálom mindegyiket elintézni. Nem ígérem, hogy mikorra, de szeretném őket majd egyben kisorsolni, és természetesen eljutatni hozzátok, aki majd a szerencsés nyertes lesz. Ez megint csak egy ilyen külön kiadás, bár most már nagyjából ott tartunk, hogy ezt a konzolszága részt, meg ezt a szezonozás dolgot nagyjából el kell engednem, mert vagy úgy alakul, hogy nincs rá időm, vagy mindig közben jön valami más. Lásd az előző vintedes átverést, ott is jön a Redemption. Tehát, hogy ott is megfogjuk azért a dolgot, meg fogjuk fordítani, ugyanis találtam egy donort 1200 forintért, csak azért is meg fogom csinálni azt a laptopot, és őt is el fogjuk ajándékozni nektek. Remélem annak is majd valaki jó hasznát veszi. Szerintem a következő részben erről lesz szó. Remélem, hogy húsvét előtt még megérkezik a donor, és akkor neki tudok állni annak a videózásának is. Remélhetőleg megint csak 2 nem működőből majd összevarázsolunk valami jót. Aztán folytatjuk valamivel. Igazából van bőven. Jött azóta is még dolog. Drága Puszedli még azóta is bízik bennem annyira, hogy küld még nekem dolgokat. Tőle is jött még egy újabb DS Lite, bocsánat. És nagyjából ugyanaz a problémája, mint annak, amit megjavítottam, úgyhogy vele is majd kell foglalkoznom. De ugyanúgy van még 3 PS3 fetünk, és Isten tudja még milyen laptopok rejtőzködnek itt, azóta még Mac-et is rendeltem. Mindenféle javíthatóság van még, amiből bőven tudok nektek videót gyártani. Lehet, hogy tényleg az a legcélszerűbb, hogyha most ezt az évadozás, ilyen külön tematikájú dolgokat elengednénk, és tényleg csak arra fókuszálni, hogy magukat a videókat legyártani, hogy nektek is legyen mit nézni. Viszont a mai részben
róla ennyit, és köszönöm, hogy ma is velem voltatok. Találkozunk a következőben is. Sziasztok!